Szép napot kívánok nektek, én Péter vagyok, mint ahogy sokan ismertek is, innen a YouTube-ről vagy a Facebookról, mondjuk a Facebookról a hangom alapján ismertek meg mindig. Nézzétek, mögöttem van a csodálatos Vizek szája víztározó, és most egy utazásra invitálok benneteket, mert a tó körül körülbelül olyan 80%-ban van egy út, ami különb, mint a transzfogarasi út. Hogy kik és miért építették, azt nem tudom, de ez valami heroikus munka lehetett. Hát majd nézzétek a drónos felvételeket is, csodálatos panorámába is lesz részletek, és tartsatok velünk ebbe a kis filmbe, és ne felejtsetek el feliratkozni ide a YouTube csatornánkra. Köszönöm! Hát most ez a csodás út fölé jöttünk, itt a Vizek szája víztározó fölé, és hát itt kinéztem egy utat jobbfele, ahol dolgoztak favágók, ott pedig lent van Julcsi meg Zsolti. Nézzetek a telefonra, integessetek egyet! A dzsumbújból. Hát lehet valamennyire látni benneteket. Kinyújtottam a telefont, ahogy tudtam. Hát fantasztikus panoráma, ugye. Ez a Szárkőhegység, mert a Szárkőhegységben vagyok. Ott most középen az a Retyezát, ott hátul az a Kisretyezát, ez pedig itt előttem közel, ez pedig a Gogyá-hegység. Ott lehet látni a 2000 méter fölötti részét is. Hát fantasztikus. Hát nem is tudom, figyeljetek mennyivel magasabban, egy 300-400 méterrel vagyok magasabban, mint a tó. Hú, hát ez csodaszép.
Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter, az erdélyi túrák. Köszönjük!